Shalom, shalom! Szép jó napot mindenkinek! Hát Józsué 24, ugye ez az utolsó fejezet a Józsué könyvében, és ide ugrottam, hogy átléptem azokat a részeket, ahol a további harcok mennek, és bíráskodás megy Izrael földjén, Jehosua vezetésével, és az utolsó fejezetet fogom most felolvasni, ami azért jött, mert ugye van egy olyan, hogy hallás után jön a hit, hallás után tanulunk, és ugye minek a hallása után tanulunk? Hát Isten szavának a hallása után tanulunk, és ugye ez az, amit ma nem gyakorolnak a templomban. Mindenhez magyarázatokat fűznek, 5 perc felolvassák a fejezetet, vagy azt a részt, vagy azt a verset, és utána megpróbálják elmagyarázni, hogy mit is kellene értened. Én ugye nem ezt teszem, pár dologra felhívom a figyelmet, de nem magyarázom el teljes egészében ezeket a dolgokat, úgyhogy most ez egy ilyen felolvasás lesz, és mindenkinek mindenki saját maga majd levonja róla a következtetéseket, úgyhogy még a végén majd egy pár szót. Akkor kezdjünk is bele. Rendben. Ezután Jehosua összehívta Sikembe Izrael összes törzseit, minden vezetőjét, fejedelmét, bíráját és tisztségviselőjét. Valamennyien megálltak Jahve jelenlétében, és Jehosua így szólt az egész néphez. Ezt mondta Jahve Izrael istene, ősapáitok. A régi időkben az Eufráteszen túl éltek, és más isteneket imádtak, ahogyan Táré is, Ábrahám és Náhor apja. Én azonban kiválasztottam Ábrahámot, ősapátokat, és kihoztam onnan Kánaán földjére, majd azon is keresztül vezettem. Megszaporítottam utódait, először Izsákot adtam neki, azután 2 fiút adtam Izsáknak, Jákobot és Ézsaut, majd Ézsaut letelepítettem Szeír hegységében. Őseitek Jákob és fiai pedig lementek Egyiptomba. Elküldtem Mózest és Áront, és ősapátokat küldtem Egyiptomba, azután kihoztalak onnan titeket. Mikor őseitek a vörös tengerhez értek, az egyiptomiak harci szekerekkel üldözőbe vették, és a tengerparton utolérték őket. Akkor őseitek Jahvéhoz kiáltottak segítségért, ő pedig sötétséget küldött közétek és az egyiptomiak közé, hogy elválasszon tőlük titeket. Majd a tenger vizét az egyiptomiakra zúdította, és teljesen elborította őket. Láttátok, mit tettem Egyiptommal, majd hosszú ideig a pusztában laktatok, azután bevittelek benneteket az emóriak földjére, akik a Jordán keleti oldalán laktak. Harcoltak ellenetek, de nektek adtam a győzelmet, hogy elfoglaljátok országukat, és kiirtottam őket előletek. Azután Bálák, Cipor fia, Moab királya támadt Izrael ellen, és hivatta Bálámot, Beor fiát, hogy átkozzon meg titeket, de én nem hallgattam Bálámra, ő pedig így megáldott titeket. Megmentettelek benneteket ettől a veszedelemtől is. Majd átkeltetek a Jordánon, és Jerikóhoz érkeztetek, amelynek lakói harcoltak ellenetek, akárcsak a többi nemzet, emóriak, periziek, kánaániak, hettiták, girgásiak, hiviek és jebusziak, de valamennyiüket kiszolgáltattam nektek. Rémületet és rettegést küldtem rájuk, és kiűztem előletek az emóriak 2 királyát. Nem a ti kardotoktól és nyilaitoktól ijedtek meg. Azután nektek adtam olyan szántóföldeket, amelyeket korábban nem ti műveltetek, és városokat, amelyeket nem ti építetek, mégis ti laktok bennük, szőlőket és olajfákat adtam nektek, amelyeket nem ti telepítettetek, gyümölcseiket most mégis ti élvezitek.
Azután Jehosua szólt a néphez. Most hát tiszteljétek és féljétek Jahvét, szolgáljátok és imádjátok őt hűségesen és szívvel, lélekkel. Dobjátok el magatoktól azokat az isteneket, akiket őseitek imádtak még az Eufráteszen túl vagy Egyiptomban. Egyedül csak Jahvét szolgáljátok. Ha pedig nem akarjátok Jahvét szolgálni, akkor döntsétek el még ma, hogy kit fogtok szolgálni. Választhatjátok őseitek isteneit, akiket ők szolgáltak a folyón túl, vagy az emóriák isteneit, akiknek a földjén laktok, de én és a családom Jahvét fogjuk szolgálni. Erre a nép így válaszolt Jehosuának: Isten mentsen, hogy elhagyjuk Jahvét, és más isteneket szolgáljunk. Jahvé a mi Istenünk, aki kihozta őseinket és egész népünket Egyiptomból, a szolgaságból. Ő az, aki a szemünk láttára nagy csodákat tett, megőrzött bennünket, amerre mentünk, amíg sok nép között átvonultunk. Jahve az, aki kiűzte előlünk az összes idegen nemzetet, és az emóriakat is, akik ezen a földön előttünk laktak. Bizony, mi is Jahvét fogjuk szolgálni, mert ő a mi Istenünk. Halleluja! De Jehosua ezt felelte a népnek: ha elhagyjátok Jahvét, és továbbra is más isteneket imádtok, akkor Jahve ellenetek fordul, és csapásokkal sújt benneteket, amíg teljesen el nem pusztultok, annak ellenére, hogy korábban annyi jót tett veletek. Nem lesztek képesek Jahvét szolgálni, a közben más isteneket is szolgáltok, mert Istenünk Jahve szent és féltőn szerető Isten, aki nem szenvedheti, ha más isteneket imádtok. Nem nézi el nektek bűneiteket, és nem tűri el hűtlenségeiteket. A nép azonban így válaszolt: Jahvét fogjuk szolgálni, és nem fordulunk el tőle. Ti magatok vagytok a tanúk rá, hogy Jahvét választottátok. Őt akarjátok imádni és szolgálni. Mondta végül Jehosua: igen, tanúk vagyunk, felelte a nép. Akkor hát írtsátok ki magatok közül az idegen isteneket, szeressétek Jahvét, Izrael istenét teljes szívvel, lélekkel. Mondta Jehosua: Jahvét istenünket fogjuk imádni és szolgálni, és engedelmeskedünk a szavának, felelte rá a nép. Halleluja! Van még? Így, itt is van. Azon a napon Jehosua szövetséget kötött a nép és Jahve között Sikemben. Ez a szövetség törvényeket és rendelkezéseket tartalmazott a nép számára, hogy azokat kövessék. Azután mindezeket a dolgokat feljegyezte a Jahve törvényének könyvében, majd pedig elrendelte, hogy egy nagy követ állítsanak föl egy tölgyfa alatt, Jahve szent sátora közelében, hogy az majd erre a szövetségkötésre emlékeztessen. Ezt mondta az egész népnek. Ez a kő hallotta mindazt, amit Jahve nekünk mondott. Ez a kő fog tanúskodni ellenetek, ha hűtlenek lesztek Jahvéhoz. Majd Jehosua elbocsátotta a népet, és mindenki hazatért a saját birtokára. Ámen. Ezután Jehosua, Nun fia, Jahve szolgája 110 éves korában meghalt, a saját birtokán temették el Timnat Szerahban, amely Efraim hegyvidékén, a Gaas hegytől északra található. Izrael Jahvét szolgálta Jehosua egész életében, és még azután is, ameddig azok az idős férfiak vezették, akik túlélték Jehosuát. Ők még a saját szemükkel látták Jahve hatalmas tetteit, amelyeket Izraelért vitt végbe. Amikor Izrael népe kijött Egyiptomból, magukkal hozták József földi maradványait is, amelyet később Sikemben temettek el. Azt a területet még Jákob vásárolta meg temetkezőhelynek, Hamornak, Sikem apjának, a leszármazottaitól 100 mérték ezüstért. Így lett az a hely József utódainak az öröksége. Ebben az időben halt meg Eleazár főpap, Áron fia Gibeában. Eleazár fiának, Fineásnak a városában temették el, amely Efraim hegyvidékén található. Halleluja! Szóval,
Amit itt kiemeltem, ugye érdemes utána nézni, hogy vajon Jósua Hamasia mondott-e mást, hogy őt kell Istenként tisztelni, vagy Yahweh-t. Ez nem kisebbíti le azt a tényt, hogy Jósua Hamasia életét, Jézus Krisztus életét és életmódját kell követnünk, mert különben el fogunk veszni. És ott pedig az van, hogy a törvényeket be kell tartani. A másik pedig, amit megjegyeznék, hogy Efraim hegyvidéke, ez jelképesen utalás arra, hogy bizony Efraim törzse a legnépesebb törzs Izraelben, és ők az egyik, akik ugye nem Izraelben élnek a mai napig sem, hanem szerte a nemzetek között, és nem tudjuk beazonosítani őket, mert nem biztos, hogy konkrétan kívülről zsidóknak látszanak, mert ők ugye nem zsidók, hanem izraeliták. És ugye pont itt jön ki, hogy továbbra is, hogyha úgymond Istent akarod szolgálni, Yahweh-t, akkor nincs más lehetőséged most sem, nincs más választásod most sem, minden pogány istent ki kell írtanod az életedből, és egyedül Yahweh törvényének élni, és Yahweh-nak élni. Ez a rúsz továbbra is. Hát ennyit mára. Mindenkinek jó böngészést. Halleluja!